Jó, mondja, persze. Zsuli, gyere, egy cső telekedni. Jó, kiszállom. Se higgyél magad. Így van. Hogy tetszik lenni? Hol? Ide valósi Mihályfalvára? Hogy nem csókom, kiszállom. Igen. Ilyen, hogy te van. Mit dolgozik el? Hát mit dolgozok, amit a jóság? A jóság van csókom. Jó Ezt van. is dolgozok, azt is dolgozok. Milyen szó? Van munka, akad? Alvás, ez az. Nem kell. Nem, nem. Van munka, akad? Hát ha akkor, ha nem akar, nem akar. Csókom, jó. Hát ez így van. Jó, nőttek. Bocsánat. Jó, igazán? Igaza van. Igaza van. Itt kocsmába iszunk egy sört, azt annyi. Így van, nem? Hát ilyenkor télen így van. Ne rúgjál. Nem haragszok, de hogy is haragszok. Ne is ne rúgjál. Nem haragszok én. Na jó van. Hány éves tetszik lenni már? Melyik gondol? Nem tudom, 30? Öreg volt, mint te még írok. Igen? Mennyi? Tudom, Nem. kihúzom magam. Mennyi? Ki volt? 56. Mennyi? 56. 56? Az igen, Isten éltesse. Aztán már Az jó. így aztán. Nem gondoltam, hogy nem látszik ma, nem? Ne rúgjál. Az igen. Hogy hívják, bátyám? Igen? Igen? Igen, igen. Érte. Péter? Péter a kőszikla. Kősziklák? Így van. Melyik az iszikla? Csak aztán. Péter a kőszikla, Mihályfalváron. Valami Mihály. Kőszikla. Igen? Ráma lógyibe. Lógyibe. Miért tudna? Miért lógyibe? Evo Vinetto. Vinetto? Evo Vinetto, ne ragudjál. Igen? Evo Vinetto, jaj. Nem tudtam. Melyik mondta? Apa, azt mondja, én vagyok a Vinetto. Azt mondja, hogy a Vinetto. Evo Vinetto. Örülök, hogy találkoztunk, báty. Vigyázzon magára. Jó is kérdezni.